1959. november és decemberében a Magyar Szocialista Munkáspárt 7. kongresszusa. Ez ugye azért meghatározó, mert ebben az időszakban a fegyveres erők irányítása, vezetése, amelyben abban az időszakban a Magyar Honvédség, a határőrség és a munkásőrség tartozó párt irányításban működik. Következő év tavaszán 1960-ban került elfogadásra a honvédelmi törvény, amely 16 éven keresztül élt, és a következő a 76-ban került elfogadásra. Harmadik, hogy megtervezésre került 60-as évek elejére, tehát 50-es évek végére a második 5 éves terv, 1961 és 65 közötti időszak. Ez a három dokumentum határozta meg alapvetően, hogy a hadsereg fejlesztést, irányítást, korszerűsítést milyen irányba kell végrehajtani. Csak egy mondatban említeném meg, hogy a 61-65-ös második 5 éves tervben a hadsereg a GDP-ből való részesedés 5%-ban határozta meg, viszonyításul a mai 1% alatti esetleg 0,08-0,9%. Ez akkor is kevés volt még ez a pénz, a mostan is egy sokkal több. Ez a három dokumentum alapvetően azt határozta meg, hogy a Varsói Szerződésen belül vállalt kötelezettségeknek megfelelően egy olyan mennyiségi és minőségi fejlesztést kell végrehajtani, amelynek eredményeképpen a Varsói Szerződésen belül vállalt kötelezettségünknek eleget tudunk tenni, ami azt jelentette, hogy egy lehetséges háborúban, ami adott esetben a világháború lett volna, egy összegyűlölmi hadsereggel tudjuk részt venni a Varsói Szerződés kötelékében, a déli hadsereg csoport alárendeltségében. Ennek fényében 1961. augusztusában létrehozásra került a Magyar Néphadseregen belül a hadműveleti vezetőszervek kerültek létrehozásra, így megalakult az 5. hadseregparancsnokság és a Honvédelmi Minisztérium kötelékéből kivált az Országos Légvédelmi Parancsnokság. És ezt követően 1961. szeptember közepében olyan döntés született, hogy megalakul még a meglévő 4 gépkocsidó lövészhadosztály mellé egy gépkocsidó lövész és a 11. harckocsi hadosztály. A gépkocsidó lövészhadosztály a 15. hadosztályon Békén Csabán alakult meg, és hosszú éveken keresztül került ténylegesen felállításra. A 11. harckocsi hadosztály törzs és hadosztály felállítása pedig itt Tatán került végrehajtásra. 1961. szeptember közepétől a megalakulás és a teljes szervezet végső kialakítása tartott 1966 végéig. A hadosztály első parancsnoka részesedő ezredes Vezérőrnagy, első őrsfőnöke Móróc Lajos őrnagy, akinek a megengedik és engedjék meg, hogy innen is erről a helyről kívánjuk gyógyulást, hisz betegsége miatt nem tudott részt venni ezen a mai találkozón, holott szeretett volna eljönni. Helyettes Katona Mihály, a vezredes és 62 elejétől a parancsnok helyettes Suci József ezredes. A hadosztály megalakulásban azt célozta, hogy a Dunántúlon egy olyan csoportosítás jöhessen és jöjjön létre, amely adott esetben a Dunavölgyi
hadművelet irányban, ugye ezt a Győr, Pécs, és folytathatnám tovább ezt az irányt. Egy csapásmérő csoportosítás jöjjön létre a ideiglenesen itt állomásozó déli hadsereg csoport alakulataival. Itt elsősorban az Esztergomban állomásozó első Budapest harckocsi hadosztálya, illetve a Székesfehérváron állomásozó 254. gépesített lövészhadosztálya együttműködve. Ez a csoportosítás került létrehozásra. Az alárendeltségét az osztály mindvégig szeptember közepétől az 5. hadseregparancsnokság, illetve annak utódszervezeteiben kötelékében hajtotta végre. Nagyon rövid idő alatt a hadosztály törzs rövid 1-2 hónap alatt megszervezte a munkavégzésre szükséges feltételeket, és a felállítás alapvetően 2 formában a hadosztály kialakulása került sor. Az első időszakban 10 katonai szervezet került felállításra a hadosztálynál, ebben beletartozott a 69. harckocsi ezred, és a többi zömében hadosztály közvetlen és kiszolgáló alegységek, zászlók és önálló szállók. Hadd ne soroljam fel ezeket az idő rövidségekért. A másik rész pedig általánrendelésekkel került kiegészítésre a hadosztály. Így egy idő után a 69. harckocsi ezred és a 25. harckocsi ezred megcserélésre került, és általánrendelésre. A 25-ös, a 11. harckocsi osztály, 69-es pedig 9-es hadosztály, és később ugye innen 69. ezred az Nagyatárban Nisztosban. Ugyancsak ezzel egy időben került általárendelés a megalakulásra. A vezérkar közvetlenség alárendeltségből a 32. harckocsi ezred légság és a 89. tüzérosztály Várpalotára. A későbbiekben még kerültek csapatok általárendelésre, így került a 4. gépkocsi lövészhadosztályt általárendelésre, a 15. Haszódi gépesített gépkocsi lövészezred, és a későbbiekben 63-ban, amikor a 8. hadosztály végét csapálunk Zalaegerszegen diszlokál, a 145. harckocsi ezred szabadszállásról, és 1966-ban fejeződött le az általárendelés, amikor a 22. szeglési tüzérezred került a hadosztály alárendeltségébe, és természetesen közben még kerültek megalakítási szervezetek, mint például a harckocsi felderítő zászlóalj, a leánykori nevén a rakétaosztály, amely szintén a 63-64-ben került akár felállításra és megalakításra. Így, ha azt veszünk, akkor 1966 az az idő, amikor a szervezet lényegében beáll. A technika vonatkozásában a hadosztály azokat a technikai eszközöket kapta, amely abban az időszakban rendelkezésre áll. Így többek között a T-54-es harckocsi, DM-21-es sorozatvetők, 122-estől 152-es külméretű tüzérségű lövegek, és sorolhatnám azokat a technikai eszközöket, amelyek ekkor kerültek a hadosztály alárendeltségében. A 35 éves fennállás alatt a hadosztály és utódszervezetei 3 szervezeti egységben működtek. Ebből 25 éven keresztül 11. harckocsi hadosztály, parancsnokság és hadosztály, majd ezt követően 5 éven keresztül első gépesített hadtestparancsnokság,
utolsó 5 évben pedig első kerület, parancsnokság és első kerület. Néhány gondolatot még szeretnék a rendelkezésemre álló időből, hogy hogyan is alakult ebben az időszakban, és itt még egyszer mondom, hogy az első 15 évben szeretnék esetleg beszélni, a hadosztály működése, hisz ekkor működött igazán hadosztály, parancsnokság és hadosztályként. 2 parancsnoka volt, említettem, 1970-69 végéig a Vérces Emil vezérőrnagy, és azt követően a Darányi Miklós vezérőrnagy. Ebben az időszakban a tervezés úgy valósult meg, hogy a Honvédelmi Minisztérium 5 évre tervezett, a hadsereg 2 évre, a hadosztálytörzs éves feladatszabásokat hajtott végre, az alakulatok abban, amit a kiképzés éves rendszerben éves tervet készítettek, azt követően 3-szor 8 hónap, illetve 3-szor 6 hónapot, ugye a alapulatoktól lefelé az időszaki tervezésben, aminek ugye a hadosztály és eredetek viszonylatában meg is voltak a problémái, hisz a hadosztály megtervezte. Voltak olyan időszakok, amikor átnyúlt az eredeteknél a következő időszakra, viszont ezt a anyagi technikai vonatkozásban nem minden esetben sikerült lefedezni, mert a következő évben kerülhetnek olyan pontosítások, amely felborított az adott időszaknak a tervezését. A 15 éves ciklusban a hadosztálynál a kiképzés alapvetően 2 rendszerben folyt. Az első években a 24 hónapos katonai szolgálati időnek megfelelően a 2x1 éves kiképzési időszak, és 1965-től kísérleti jelleggel a hadosztály egyes alakulatai áttértek a 3x8 hónapos kiképzési rendszerre, majd 1966. december 1-től pedig az egész hadosztály áttért a 3x8 hónapos kiképzési rendszerre. A feladat végrehajtás, tehát a 15 év során a hadosztály vonatkozásában a felső szintű katonai vezetésnek minden esetben az a törekvés valósult meg, hogy a lehető legkorszerűbb eszközök kerüljenek a hadosztály alárendeltségében. Így kerültek a harckocsi hadosztály alárendeltségében a T-72-es harckocsi, és sorolhatnám azokat a korszerű technikai eszközöket, amikor bejöttek, azok általában a hadosztálynál megjelentek. Erre az időszakra jellemző volt, hogy minden évben jelentkezett ősszel az úgynevezett népgazdasági munka, amely a kiképzést bizonyos értelemben megbontotta, a feladatokat ehhez mérten kellett igazítani. Sajnos ebben az időszakban, azt hiszem tavasszal minden évben jelentkeztek azok az árvízvédelmi munkák, amelyeken részt kellett venni. Hát az 63-ra emlékszem, hogy személyesen is visszamegyünk, elég hosszú időt töltöttünk el a Rába és a Duna térségében. Ezek a feladatok minden esetben normálisan végrehajtásra kerültek. Erre az időszakra ugyancsak jellemző volt, hogy nagymérvű csapatépítkezések voltak a hadosztálynál. Ez elsősorban a kiképzés jellegű feltételek megteremtése érdekében, és ugye nem szabad megfeledkezni, hogy ebben az időszakban épült fel 2 laktanya, a Győri, illetve a Szombathely. És gyakorlatilag 1975, illetve 76-ban fejeződött be a hadosztálynak az a végleges tervezeti rendje, ami már nem változott, és abban az időszakban
75-ben az Aszódról Szombathelyre diszlokált át a 15. ezred, illetve Győrbe diszlokált át Lendiből a légvédelmi ezred, és került a hadosztály alárendelettségébe helyette a Kalocsai felül 9-es hadosztályon, ekkor diszlokált Győrbe felderítő zászlóaj, és a Lipócsi laktanyában a műszaki zászló is áttelepült az új laktanyában is, így végérvényesen befejeződött a hadosztálynak a struktúrájának a végleges kialakítása, ami azt jelentette, hogy 13-14 ezer fő állományt jelentett, és csak egy számot említsek meg, hogy 314 darab harckocsit jelentett a hadosztály kötelékében, aztán ma a mai harckocsit létszámot a 300-as elhagyással meg lehet adni, ami most rendelkezésre áll. Még két gondolatról hadd szóljak, ez a miniszteri szemlék és a gyakorlat. A 15 év alatt a hadosztály 3 miniszteri szemlét élt át, 66-ra megfelelő értékelést adott, 69-ben jó értékelést, és 73-ban megfelelő értékelést. Itt a középső értékelésnél azt hiszem figyelembe kellett venni azt, hogy a miniszteri szemle abban az időszakban akkor zárult, amikor az év végén parancsnokváltás következett a hadosztály élén, tehát biztos benne volt a becsületes munka mellett a jó értékelés megkapásán. Mik voltak jellemzőek ezek miniszteri szemléknek? Az, hogy minden esetben általában megelőzte egy hadsereg parancsnoki felügyelet ellenőrzés néhány hónappal előtte, ami azt jelenti, hogy egymás között elmondhatjuk, hogy sokkal rosszabb volt, mint a HM szemle. A HM szemlék általában, hogy akkor szoktuk jellemezni a pincétől a padlásig az élet minden területét átfogta, és általában a miniszteri szemlék hadosztály szintű harcászati gyakorlattal zárultak. A 15 év alatt a hadosztály 8 hadosztály harcászati szintű gyakorlatot hajtott végre, és egy olyan parancsnoki fölvetési gyakorlatot, amely majdnem felért egy olyan jellegű nemzetközi gyakorlattal. Természetesen ezen kívül voltak azok a számtalan parancsnoki fölvetési gyakorlatok, egyéb gyakorlatok, amelyek még végrehajtásra kerültek. Az első nagyobb gyakorlat nem vállalt hosszú időt magára, hisz 61-es megalakulást követően 62. októberében az Isaszeg fedőnevű gyakorlat került végrehajtásra, nem tudom, hogy emlékszik rá. Jellemzője volt, hogy minden két nap alatt 250-300 kilométeres menetet kellett végrehajtani, és ezt követően a feladatokat végrehajtani. A 63-as év februárjában volt egy nevezetes időszak, amikor készülődés volt arra, hogy a szovjet fegyveres erők napja ünnepsége került megtartásra, szovjet vendégek érkezésével. Ennek bevezetőjeként, hogy az egyik a 25. harckocsi ezred készült, hogy ő majd mozgatásra került, a 69. harckocsi ezred állományon pedig színházteremben lédába beöltözve várta visszatérhet. Helyette elrendelésre került a teljes harckészültség, és a 69. harckocsi ezred részén egy 100 km-es menet Bakonban. Ennek következményei fagyások, különböző végtagok vonatkozásában, hisz az állomány egy része kimenő öltözetben, távolodában hajtotta végre a harckészültségi feladatait, aztán azóta is mindenkiért a Grecskóféle gyakorlatnak emlegetik. Akkor 3 őszén volt még egy hadosztályszintű gyakorlat, amelyen első évben
Harcos László éles főgyakorlat került végrehajtásra Öskő térségében, László parancsnok Vászló abban az időszakban, és ez meg volt ütelve abban az időszakban a fedett tüzelvállásból végrehajtott feladatok. 60 volt a miniszteri szent az áró gyakorlatának hadosztálygyakorlat, 68-ban azt hiszem mindenki emlékszik a Sumoma fedőnevű parancsnok és közvetési gyakorlatra, amely nyáron került végrehajtásra és több időcsúsztatással mindaddig végrehajtásra került, amin a hadosztály törzs és kijelölt szervei vettek részt, amíg előkészítésre került az alapfeladat, a csehszlovákia bevonulás 68. augusztus 20-án hajnali órában. Ebben közvetlenül a hadosztály nem vett részt, de két alakulata általán rendelésre került a 8. hadosztálynak, a 31. harckocsiérdet, illetve a 22. tüzérezet. 69-ben is volt egy hadosztályszintű gyakorlat, 70-ben volt az úgynevezett jégvirág gyakorlat, amely januárban került a végrehajtásra is került, a jégvirág átkeresztelésre került a Sártenger gyakorlatra, mert az időjárás úgy alakult, hogy pusztálás, mászkálás és sár volt a gyakorló téren. És utána még két hadosztály gyakorlatról egyet említést tennék, a Vértes 73, arról emlékezetes, hogy utolsóként hajtottunk végre Isztaszentgyörgy felől éleslövészettel egybekötött támadó jellegű feladatot Várpolta térségével, mert a 15-es ezred harckocsizói véletlenül a Várpoltai áruház ruhásosztályára is belültek. És 75-ben volt a Vértes következő gyakorlata, amely az első olyan koalíciós gyakorlat volt a hadosztály történetében, amelyet a 254. gépesített lövészetben együtt működésre hajtott végre, amely gyakorlat során egy-egy mozzanatában kölcsönösen zászlóra kerültek általán rendelésre egymás között az ezredek szervezetében. Én ezzel be is fejezném. Elnézést a 2-3 percet túléptem az időben. 1976 végén, mint említettem, a Darányi Miklós hadosztályparancsnoki beosztásából felmentésre került, kinevezésre került átosztályvédelmi parancsnoknak, és 77. január 1-től Bársai úr ezredesek lett át az osztályparancsnokságot. Köszönöm a figyelmet! Hát kérem szépen, így a fiatalt tisztként, hogy erre visszagondolok, kérem szépen, 80 év azért már 70-esek vagyunk, kérem szépen, az akkori fiatal tisztek 70-es fölött vagyunk, ugye is most már megöregedtek, kielegetlenben idősebb korba léptek. Időrendi sorrendben akkor folytatjuk. Időrendi sorrendben, tehát akkor, ahogy szólt róla, támadók úr, ugye a Vértes vezérőr után, Darányi vezérőr után következett ugye a Básti. Kedves úr, tiéd a szó. Van ügyesen, mint a támadók. Elvoltak uram, tiszteltársak, kedves ismerőseim, hogy körülnézek itt, nagyon sok ismerős arcot látok,
és ha megengedik, akkor külön is köszönteni a volt munkatársaimat, akikkel hát a 11. hadosztály kötelékében a 25. ezrednél is előzetesen a hadosztálynál rövid időben, ez a 3 év rövid idő, hát együtt szolgáltunk, végeztük a feladatainkat. Hát hallottuk az előttem főszóló Borsi Sarkától úrnak a beszámolóját, megemlékezését, igen részletesen ebből már körülbelül kirajzolódott, hogy lényegében mi is volt ez a 11. harcos hadosztály, milyen célra jött létre, és hogyan végezte azt a feladatot, amit a részére, ami a központi tervekben meg lett határozva. Mielőtt erre a 3 évre a hadosztálytalanság tevékenységgel kapcsolatban rátérnék, engedjék meg, hogy mivel előtte 8 évig voltam a 11. harcos hadosztály kötelékében ebben a helyőrségben, a 25. ezrednél, ahogy szó is volt róla, zászlóparancsnok, ezredőrs parancsnok helyettes, majd végül 79-ben pedig megbízott parancsnokkal távoztam az ezredélyéről. Együtt a részes vezérőrvezértársal együtt. Hát néhány gondolatot ahhoz, amit itt hallottunk a beszámolóból, hadd tennék én is hozzá. Mégpedig azt szeretném elmondani, hogy világos legyen, hogy kérem szépen, a 11. harcosi hadosztály a Magyar Néphadsereg harcosító csapatainak egy olyan alakulata volt, műhelye volt, talán így civil néven kifejezve magamat, ahol a harcosítók vonatkozásában mindig első kézből jelentkeztek meg azok a feladatok, amelyek utána a hadsereg többi harcosító csapatainál is végig lehet vele vezetni. Hát nem gondolom csak azt egy mondatban szólok róla, hogy átfegyverzés. Hát akkor akik itt nem szolgálnak ebben a helyőrségben, azok tudják azt, hogy mit jelentett ez a T-34-esről, a T-55-ösökre való áttérés, ha emlékszünk rá, ugye. Most azt jelentette, hogy igenis egy új korszerű harcosok kerültek a 25. ezred állományába elsődlegesen. 14 harcosok valószínűleg alárendeltségében. Most az is ismeretes, nem bővíteni a mondani valómat, de tudjátok, hogy azért ezzel egy új szakmai kérdések jelentkeztek, mind a kicsi stabilizátor, az éjjelátó készület, hogy a vízalapja, felszerelés, stb. Hát mind olyan dolgok kerültek ugye a látókörbe, hogy bizony ezt meg kellett tanulni elsősorban, a vezetésnek is, a parancsnoki állománynak is, és az egész sorállománynak, és mindahogy emlékeztek rá, ahogy egy módszertani foglalkozások keretében pedig be lett mutatva a Magyar Népesség egész harcosító állományára. Így kerül szó, hogy a Borsi Sarkától magyarázni szó, hogy itt legmagasabb szintű, hogy a harcászatra egybekötött zászlói gyakorlat, ugye akkor a bevezetés ebből népességi módszertani foglalkozás például. Kitérőben csak emlékezés szempontjából engemet hogyan érintett ez az egész dolog. Mint zászlói parancsok nagyon jó szinten végrehajtottak a feladatot, és a miniszter, ugye, ahogy elmondás, kíséretével, a gyakorlat befejeztével, kiadta a parancsot, hogy akkor az zászlói parancsokat terjesszék föl rendkívüli, hogy is soron kívüli erőltetése. Ezt megszúrták a miniszter bajtásnak, hogy hát sajnos egy héttel ezelőtt kapta meg a rendkívüli rendkívüli. Tehát lemaradta a sajnos nem úgy szerencsét. Na hát ilyenek is voltak a életünkben. Tovább folytatva a mondatom, ahol abba hagytam, hogy igenis, tehát a harcosító szakmában ez a 11. hadosztály ügyöltében jár. Itt történtek meg első kézből azok a fejlesztési feladatok, amelyek később a T-72-esekkel kapcsolatban, a Lévin rakétaezred,